Folyamatosan teltházzal működnek az állatmenhelyek. Az ezeket működtető civil szervezetek, ha anyagi lehetőségük van rá, elvégzik az ivartalanítást. Az elmúlt években, bár jelentősen csökkent a kóborelek száma kötelező jelölés bevezetése óta, de tavalyi évben is 17 ezer ilyen kóborebet fogtak be az országban, mindenhol az önkormányzatok ebrendészetei. Ugyanakkor a legtöbb problémát az olyan kistérségekben találjuk a kóborebekkel kapcsolatban, ahol alacsony lélekszámú községek vannak, elmaradottabb régiókban találkozunk a problémával nagyobb számban. Nyilvánvalóan a ivartalanítási program elindításával, ismételt elindításával erre szeretnénk felhívni a figyelmet, hogy a felelős állattartással, az ivartalanítással érdemben lehet szabályozni a kutyapopulációt Magyarországon. Ennek ellenére még mindig sok kutya kóborol az utcákon, főleg a kisfalvas térségekben. A program kísérleti jelleggel indul, 50 millió forintot fordítanak a célra, és mintegy 1400 kutyát ivartalaníthatnak. Az ivartalanításra állatorvos jelölheti ki az ebeket. A cél elsősorban a nőstény kutyák ivartalanítása. Szeretnénk az 1400 kutyának legalább a 70%-ában nőstény kutyák ivartalanítását végrehajtani. A programot az 5000 főnél alacsonyabb lélekszámú településekre indítjuk, és az állatorvos partnereken keresztül fogjuk megkeresni önkormányzatokat, civil szervezeteket, lakókat, szereplőket, akik a kutyákat jelölhetik ivartalanításra. Mindeddig 300 megkeresés érkezett hozzánk az ivartalanítás végrehajtására, ugye a program márciusban indult. A folyamatosan csökkenő kóborebek száma azt mutatja, hogy az ilyen ivartalanítási akciók sokat segítenek. Nemrég egy gazdi jogsi nevű programot is indított a Nébih, amivel szintén a felelős állattartásra szeretnék tanítani a lakosságot. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéből egyenlőre nem érkezett jelentkezés az ivartalanítási akcióra.